Na lássuk, halljuk. Előre a pusztillek várja. Csak óvatosan, mert Nyomjad meg. tudják meg. Hozd be ide, hozd be! Nem, becsukom. Mert a hangteszthez hozzá elség kell. Le nem állítom a kamerát, indíts! Röp! Gyerünk, nyomasd! Erre van szép! Nem szoktuk a vízére Nem kérek el! A tolas, rügve! Gyere vissza, gyere! Hörrencsd újra, hörrencsd! Nem kell. Jó, ez szép. Nagyon hangulatos, mindjárt el fogom sírni magam. Igen. Kiveszem a zsebemből a kezemből, ott még valaki azt hinné. Hogy se. Gyerünk, uraim! Csodás! Kicsit megtekintjük valamit. És ezeket a pillanatokat kár, hogy nem lehet megörökíteni. Dehogy is nem, nézzük csak meg. Nézzük meg az illatokat közben. Egy kipufogó gáz, hadd nézzem már meg.